Pontosították a házi orvosi, fogorvosi és védőnői körzeteket Nyíregyházán. Erre azért volt szükség, hangzott el a városi közgyűlésen, mert évről évre változik egyes utcák neve, lakóinak száma, valamint az ellátásokat biztosítók személye is. A közgyűlésen a térségi hulladékgazdálkodási nonprofit Kft. És az Észak-Alföldi Környezetgazdálkodási Nonprofit Kft. Egyesülését is jóvá hagyták. Itt a két térségben dolgozó hulladékfeldolgozó cégeknek gyakorlatilag egy átalakításáról van szó, egy egybeolvadásáról bizonyos tekintetben, illetve a különböző funkcióknak a szétválasztásáról. Tehát a lakossági szemét szállítás az átkerül a Észak-Alföldi hulladék feldolgozó, illetve a konténeres szállítás az pedig a térséginél marad. Tulajdonképpen a funkciók, a lakosság ugyanúgy ki lesz szolgáltatva, tehát a lakosság ebből nem fog semmit észrevenni. A megyeszékhely közgyűlésén elhangzott, a LEGO térítésmentesen ad át már befejezett fejlesztő beruházásokat Nyíregyházának. A cég ugyanis gyárának építésekor vállalta, hogy a fejlődéséhez szükséges utakat, csapadékvízelvezetőket, valamint a közvilágítást a saját költségén kiépíti, majd azt ingyenesen átadja a megyeszékhelynek. A csaknem 110 millió forint értékű beruházás együttes úgy lesz az önkormányzat tulajdona, hogy az azt terhelő áfa fizetési kötelezettséget a cég vállalja át, csak az üzemeltetésért lesz majd felelős a város. Azonban több képviselő szerint aggodalomra adnak okot a közelmúltban elterjedt hírek a LEGO-ról. A LEGO hosszabb ideig kívánja a gyártását leállítani. Nem kis aggodalmakat okozva ezzel az ott dolgozók számára. Ami még ennél is sokkal aggasztóbb, hogy olyan hír is szájra kelt, hogy jövőre Ukrajnából kívánnak majd munkavállalókat toborozni a megyei dolgozókkal szemben. Ez bár megcáfolásra került a LEGO részéről, viszont tanácsosnak tartanánk a városvezetés részéről, hogy a jövőben egy általános vészforgatókönyvet dolgozzon ki, arra vonatkozólag, hogy a nyíregyházi fiótelepre rendelkező nagyvállalatok, hogyha esetleg tömeges elbocsátást hajtanának végre, akkor valamilyen formában a város tudja segíteni ezen nyíregyházi lakosokat. A közgyűlésen többek között megszavazták a Nyíregyházi Ifjúsági Ház ismertebb nevén a Mustárház további működését, valamint az épület felújítását. Napirendi pont volt több közterület elnevezése is, hiszen több eddig lakatlan területbe épült az élénkülő ingatlan piaci helyzet miatt, például Oroson, az Oláréti Vadas, Tanyán, valamint Vargabokorban is. Az ülésen a helyi köznevelési tanács létrehozásáról is szavaztak. A valóban szakmai fórummá válik, és azokat a hibákat, amelyek a mai köznevelésben, közoktatásban felelhetők, ezt továbbítani tudja a közlelési tanács, akár az országgyűlési képviselő keresztül a parlament felé, vagy a államtitkár felé, akkor van értelme, hogyha a közlelési tanács csak azért jön létre, hogy meghosszabbított keze legyen a kormányzati szándéknak vagy akaratnak, akkor sok értelme nincsen. De én azt gondolom, hogy az egyetlen lehetősége most az önkormányzatnak az, hogy olyan fórumokat hoz létre, amelyeken keresztül több információhoz tud jutni a közoktatásból, hiszen az látszik, hogy ma már az önkormányzatnak olyan kevés lehetősége van arra, hogy megfelelő információkon keresztül tudjon döntéseket hozni, vagy döntéseket kieszközölni a klikken keresztül mondjuk a kormánytól. Az év utolsó nyíregyházi közgyűlésén hagyomány szerint elismerték a városban kiemelkedő tevékenységet végzőket. Az emlékérmek és emléklapok mellett polgármesteri elismeréseket, valamint Nyíregyháza város nívódíját is átadták. Utóbbit a Contitech vezetője Jókai László vehette át.